Egy kicsit baj, ha megnyitom ezt a drágot, vagy én kitámasztom. A gyerekem annak dögöljön meg. És én itt magamról beszélek, mert én a gyerekemet egyedül nevelem, egy gyerekem van csak, de lehet, aki nem csinál egy gyereket, az dögöljön meg. Igen, csak kapjon semmilyen kedvezmény, és ennyi. És a mi érdekeinket ki a franc? De nem adott, engem ebben azt gondolkodnak el, hogy rendben van, legyen több gyerek. De 1000%-osan ezután biztos, hogy tudja. De legyen már akkor több gyerek, de akkor olyan embereknek a gyerekei, akik adófizetnek. És a gyerekei azt látják, hogy a szülők adófizető állampolgárok. Nem, hogy az a probléma az lesz, amikor történik a szülővel valami, és a gyerek utcára fog kerülni. Miért? Amikor nem történik semmi, akkor is az állam nevel fel, nem tudom én mennyi költeni. Nem, tehát egészségügyre nem tudni milyen okon kifolyólag, nem tudták bevállalni a harmadik gyereket, és kamatosul vissza kell fizetni. Hát igen, ez is a hátulütője, viszonylag vagy. Akkor a kempinget kifizetem belőle, meg eszengetünk belőle, ha úgy van, de egyébként... Hát az van, az más, hogy a szépkártya van, akkor mellé azt a 200 000 hozzá lehet még merkálni, de akkor is nagyon költséges a valami. Igen. Azért mondom, hogy kempingbe és... De azért a másik, hogyha elmegy az ember a hegyekre, az se olcsó a szállás, az se olcsó. Tessék oda? Itt még urítani is elég, és csak Ó, de hogy is, tessék? Ja, ez is volt. Igen, szállóka. Na, további jó szolgálatot, jó Van, benne van az ember. Szóval négy. Nem.
Egyetlen egy és csak piros kérlek. Figyeld, anya. Nézd már. Csak nem is érek. Feldobtam. Semmi baj. A állomás vége. Ó! Mi az? Egy nohab. Mit mondtál, milyen vonat? Nohab. Egy nohab. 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 Ez nohab. Gyerekkel, minden meghozta. Isten, hallja és Igen, de az nehezebb. tudsz azon videókat nézni? Igen, tudok. De nem akarok. Meguntad? Nem, eddig sem néztem. Végre itt vagyunk az állomáson. Ott van egy... Milyen bézé volt ott? Milyen bézé? Egy piros, színi, meg egy fehér. Fehér-piros. De azért nem volt ismert. Anya, nézd meg! Ja, Milyen másik az? olcsó szanga. Szokva vagyunk ezzel a hülyeségekhez. Debrecen. Széles választék, Nagy éjszakára, aztán Budapest, pedig Miskolc volt. Vagy az Interbici. Nem gondoltam, hogy ilyen méltó körülmények között találkoznak. Teljesen jó. Szombathelyre megyek, mert lesznek a szentelések. Két srácok szentelnek, akik kell egyre szentelni. Úgyhogy a hétvégén ilyen primíciák lesznek. Halkizd már le! Anya, ez a feketéség különleges volt. Anya, ez van Debrecen? Ez az. Mert pont a másik oldalon volt egy vonat, csak nem vettem. Ne! Majdnem szólt, hogy szólt. Engem.
Anyagok, a mester. Hát az a kicsi. Ilyen kicsik, eddig jó, hogy észrevettem. Kicsit vicces volt, milyen kicsi volt ez a mozdony. Milyen mini. Ott egy zöld izé, hogy is mennyi jó. 2 olyan vonat van, hogy az dupla emeletes ott a vonat. Az a dupla emeletes. Oké. Mentek tovább? Mégis felület? Ezt a